Magyarok Istene, tekintse szép földre, kik hozzá sóhajtunk e síralom völgybe. Szüntesd meg a nagy vérontást, a testvéri viszálykodást, derítsd a szép népre békesség hajnalát. Sírva és zokogva kérjük fölségedet, vondd vissza népettől büntető kezedet. Áld meg szegény magyarokat, felejtsék el bal sorsukat. Urunk Jézus Krisztus, mutass nekünk utat. A budapesti templomokban ma délelőtt megkondultak a harangok, a gyártelepek megszólaltatták szirénáikat, és a borzongós, őszies levegőben tovahömpölygő hanghullámok a nemzeti összeomlás fájdalmas gyászát jelentették. Ma délután 4 óra 30 perckor írták alá Trianonban a magyar meghatalmazottak a békeokmányt. A város és az ország némán méltóság teljesen, de komor daccal tüntetett az erőszakos béke ellen. Egész Budapest a gyászünnep hatása alatt állott. A mulatóhelyek zárva voltak, a vonatok, a kocsik megálltak, és a munkások letették a szerszámokat néhány percre ezen a fekete pénteken. A Nemzetgyűlés, a Főváros Tanácsa, az egyházak, a hazafias egyesületek és az idegen megszállás borzalmai elől ide menekült véreink impozáns módon fejezték ki tiltakozásukat a ránk kényszerített aktus ellen. Zajtalanul, némán, de méltóság teljesen demonstrálva haladt a menet az esőverte Andrássy úton, melynek utcai közönsége nagy megilletődéssel és együttérzéssel nézte az igazán megrendítő felvonulást. Pesti Napló, 1920. június 4-e. Mária, a szomorú anya, mintha a sajgó szívét megmarkolták volna. Jobbról az út mellett, egy kovács műhelyben, a barna kovácsok kínzó vasat vernek. Ti barna kovácsok, ugyan mit dolgoztok, veri a szívemet sűrű kalapácstok. Egy ártatlan szentet még ma meggyilkolnak, készítünk mi három mostannak. 10 órakor növénytanóra kezdődött, és Kovács Demjén tanár úr, magas, szikár alakja, pontosan jelent meg az ajtóban, mint mindig. Felment a katedrára, beírta az osztálykönyvet, de nem kezdte el a feleltetést, mint szokta, hanem lehajtott fővel merett maga elé egy hosszú percig. És akkor
megkondultak a harangok. Kovács Demjén tanár úr felállt, odament a térképtartóhoz, kivette a térképet, amelynek felső sarkában még ez a név állt. A Magyar Szent Korona országainak politikai térképe. És felakasztotta a térkép állványra. Mi halálos csendben néztük a térképet, és az előtte álló szürkülőhajú cisztercita papot, amint feje egyre lejjebb esett a mellére, és a kívülről behallatszó harangzúgás által még inkább kimélyített csendben, inkább magának, mint nekünk, ennyit mondott. Consummatum est. Elvégeztetett. 54-en voltunk. 54-14 éves magyar fiú. A Golgota utolsó szavainak után nem bírtuk tovább. Leborultunk a padokra, és elkezdtünk sírni. Azt gondoltam, eső esik, pedig a szemem könnyezik, az én szemem sűrű felhő, onnan ver engem az eső. Édes kicsi fiam, te még nem tudsz olvasni. Neked nyugodtan írhatok, és szabadon, és őszintén, hozzád beszélve, és mégis magamhoz valamiről, amiről soha nem beszéltem, amit magamnak sem vallottam be soha, aminek a nevét soha ki nem mondtam. Most ezen a furcsa nyáron, mely úgy hat rám, mint borzongó, kényelmetlen ébredés, egy tarka és bolondos álom után. Először válik tudatossá bennem, hogy egész életemben kerültem ezt a szót. És nem mondtam ki azt a szót. De ha házat építettek valahol Pesten, vagy Fogarason, vagy Szolnokon, vagy Kolozsvárott, megálltam előtte, és úgy néztem, mintha az én házamat építenék. És ha virágot láttam nyílni a Pilisi hegyekben, vagy a Kárpátokban, tudtam, hogy a virág nekem nyílt. És ha idegen emberrel beszéltem, és az idegen ember dicsérte a Lánchidat, és a Dunát, és az Aggteleki cseppkőbarlangot, és a Dobsinai jégbarlangot, és a Vaskaput, és a Balaton vizét, akkor lesütöttem a szemem is, zavarba jöttem, mintha engem dicsérne. De nem mondtam ki azt a szót soha. És most már nem is tudom kimondani. Csak ennyit. Valami fáj, ami nincs. Valamikor hallani fogsz majd az életnek egy fájdalmas csodájáról. Arról, hogy akinek levágták a kezét és a lábát, sokáig érzi még sajogni az ujjakat, amik nincsenek. Ha ezt hallod majd Kolozsvár, és ezt Erdély, és ezt Kárpátok, meg fogod tudni, mire gondoltam. Magyarország az én hazám, itt nevet fel apám, anyám. Ringattak a bölcsőben, e szép honnak szent ölében. Azért oly szép ez a világ, mert a szíve Magyarország. Nincs is így szép áldott hona, ez a földnek minden java. Hányszor voltunk megtámadva, hányszor voltunk leigázva, most is borús a honege, van annak pár esztendeje. Utálom, és arcába vágom. 100 év. De tán 2000 óta,
őrült, mocskos, aljas világ ez. De ez. A farizeus Európa. Kenyér s jog helyett a szegényt csitítja karddal, üres éggel, és cinkos lelkiismeretét avatag és modern mesékkel. 100 év, de már 2000 óta hány szent vágy halt meg gazd szívében? Hazám, keresztény Európa, mi lesz, ha bukására döbben? Mi lesz, ha újra földre száll a megcsúfolt és megfeszített? S mert jósága, hite, imája egyszer már mindent elveszített, mi lesz, ha megjő pokoli lángszórókkal, gépfegyverekkel, vasisakos, pestishozó, bosszú álló angyalsereggel? Mi lesz, ha megjő Krisztus, és új országot teremt a földön? Ha elhullanak a banditák, és nem lesz több harc, se kard, se börtön. Ha égi szerelmét a földi szükséghez szabja a ma bárány, és újra megvált, de nem a jók, de a gonoszok vére árán. Hazám, boldogtalan Európa, ha túléled a harcok végét, elbírod-e még te az Istent, a szeretetet és a békét? Annyi bánat a szívemen, két rét hajlott az egeken. Ha még egyszer hajlott volna, szívem ketté hasadt volna. Én elmegyek közületek, Isten maradjon veletek. Tőlem több panaszt nem hallasz, kit hallottál, avval maradsz. Akkor jussak én eszedbe, mikor kenyér a kezedbe, s akkor se jussak egyébről, csak az igaz szeretetről. Lumnitzer Jenő vagyok. Selmecbányáról származom, apai ágon inkább cipszer német, és zsidó őseim vannak, anyai ágról nagyobb részt szlovák vér folyik az ereimben, de engem már magyarnak neveltek. Éppen végzős voltam a Selmeci Erdészeti Akadémián, amikor 1916-ban behívtak katonának. A háború végén először nem tudtam, aztán már nem is akartam hazamenni, mert megismerkedtem leendő feleségemmel. Apám is azt írta, hogy inkább maradjak Magyarországon, mivel a csehszlovákiai állam nem sok jót ígért a magyar értelmiségieknek. Először Budapesten, aztán Sopronban próbáltunk letelepedni, de végül nagyapám erdészeti kapcsolatait kihasználva kivándoroltunk Kanadába. Itt Vancouverben jól érzem magam, nem kell állandóan magyarázkodnom a bonyolult származásom miatt. A feleségemmel többnyire magyarul beszélünk, a gyermekeimmel egyre inkább csak angolul. Furcsa módon szlovákul sem felejtettem el, mivel az egyik szomszédunk szlovák származású. Gyermekkori emlékeimről vele tudok leginkább beszélgetni. Jókat mosolygok, amikor a leírásokban hol magyar, hol szlovák, hol zsidó, hol német származású tudósként emlegetnek. Máshol meg egyszerűen csak kanadai vagyok. Én leginkább csak selmecbányainak tekintem magam. Ha nem jön Trianon, bizonyára ma is ott élnék. Tóka Erzsébetnek hívnak. Az én családomat közvetlenül nem érintette Trianon.
Sem a nagyszüleimnek, sem a szüleimnek nem kellett menekülniük. Családom az elmúlt évszázadban Nyíregyházán élt. Mégis úgy gondolom, hogy Trianon miatt sok veszteség ért engem is. Mert erőszakosan elszakított a közép-európai gyökereimtől. A családi emlékezet úgy tudja, hogy őseim között voltak ruszinok, szlovákok és valószínűleg németek is. Én szeretném örömmel és büszkeséggel megélni azt, hogy ennyiféle néphez, ennyiféle kultúrához tartozom. Alapvetően persze magyarnak tartom magam, de egy kicsit ruszinnak, szlováknak, meg németnek is. Örülök annak is, ha nekik jól megy. Ha győznek az olimpián. Ha ilyeneket mondok ismerőseimnek, furcsán néznek rám. Ha egyszer magyar vagy, miért akarsz ruszin vagy szlovák lenni? Most akkor kinek szurkolsz egy magyar-szlovák meccsen? Nem igazán értem. Úgy tűnik, hogy Trianon miatt itt nem lehet közép-európainak lenni. Nem lehetek büszke arra, hogy Budapestet közösen építették német, magyar és szlovák őseim. Hogy Pozsony és Kassa is közös örökségem, és mégis idegenként kell járnom ezekben a városokban. Le kell vonnunk a tanulságot. Szembe kell néznünk a kérlelhetetlenül rideg valósággal. És nem szabad ámítanunk magunkat. Dolgoznunk kell, ha élni akarunk. És akarunk élni. Tehát dolgozni fogunk. Napnyugat felé pedig ne nézzünk többé. Attól csak nehéz a szívünk és fáj a szemünk. Ott lebukott a nap. És csak az ég vereslik még, és az égen gomolygó, nehéz sorsfellegek. Attól csak a könnyünk csordul ki már. Vigyázzunk! A könny drága, és ne lássa azt senki idegen, ami nekünk fáj. Senki sem fog segíteni minket, de akkor senki se is sajnáljon minket. Építenünk kell. Fogunk hát építeni új, erős várakat a régi Istennek, az egynek, az igazságosnak, az erős Istennek. Aki ide küldött titkos Ázsiából egykoron minket, és akit mi idehoztunk magunkkal. Aki oltalmazott mindez ideig, és akit mi is megvédelmeztünk magunknak. Ezt akartam kiáltani, úgy lehet, hogy kiáltó szó leszek a pusztában. Ébredj álmodból, szemedet nyisd ki, nézz széjjel és állj az új életben tusakodni akarók közé. Kiáltom a jelszót. Építenünk kell, szervezkedjünk hát a munkára. Tekintsünk fel a csillagos égre. Ragyog csillag tiszta fényességben, a sugarát bocsájtja le ránk, hogy megvédje a szép magyar hazát. Először sírsz, azután átkozódsz, aztán imádkozol. Aztán megfeszített köröm szakadtig maradék erőt. Akarsz, eget ostromló akarattal, és a lehetetlenség konokfalán zúzod véresre koponyát. Azután elalélsz, s ha újra eszmélsz, mindent újra kezdesz. Utoljára is tompa kábulattal, szótalanul, gondolattalanul mondod magadnak, mindegy, mind hiába, a bűn, a betegség, a nyomorúság, a mindennapi szörnyű szürkeségek tömlöcéből nincsen, nincsen menekvés. És akkor magától megnyílik az ég, mely nem tárult ki átokra, imára, erő, akarat, kétségbeesés, bűnbánat,
hasztalanul ostromolták. Akkor megnyílik magától az ég. És egy pici csillag sétál szembe véled, és olyan közel jön, szépen mosolyogva, hogy azt hiszed, a tenyeredbe hull. Akkor magától szűnik a vihar. Akkor magától minden elcsitul. Akkor magától éled a remény. Álomfáidnak minden aranyágán csak úgy magától friss gyümölcs terem. Ez a magától, ez a kegyelem. Tekintsünk fel a csillagos égre, áll Mária tiszta fényességbe, a két karját ölelésre tárja, magyar nemzet megtérését várja. Hogyan védekezzék rontás ellen a fa? Legyen egészséges és erős. Gyökerét eressze be mélyen a földbe, minél mélyebbre. A föld kincsei mélyen fekszenek, mint a tiszta víz. Tiszta és jó erőket szívnak föl a mélybe nyúló gyökerek. Ne tűrjön a fa foltot a levelein. Legyen a lombja tiszta és makulátlan, napfényben csillogó, üde. Fénytelen gyönge levelek hamar gombásodnak, korán sárgulnak és lehulnak. Kevesebb napfény szívnak föl, és az olyan farostjai elvesztik rugalmasságukat. Legyen jó a madarakhoz, akik fészket építenek, vagy menedéket keresnek az ágai között. Szeresse a harmatot, és tisztelje az esőt. Tudva, hogy minden, ami a magasból jő, ami a föld mélyéből jő, ő érette van. És jó. S ha mégis vihar jönne rá, hajtsa meg engedelmesen a fejét, s ha kell a derekát is, ne reszkessen, és ne átkozódjék, mert nem tehet arról, hogy van vihar. A vihar van. És mit tehet az ember? Legyen becsületes, mert ember. Jóindulatú, tiszta és igaz. Szeresse a testvért fában, virágban, állatban, emberben. Higgye Istent, akit nem láthat, mert hiszen a tenyerén mászkál. Ne félje a gonoszt, csak kerülje útjait. Imádkozzék, ha viharba kerül, s dolgozzék, ha már elmúlt. Nem tehet ellene semmit. Vihar van. Háború van. Gonosz feszültségek, mérges kisugárzások, ördöngös szándékok babonája hozza. De az ember megáll benne, ha ember. És vihar után, mikor már az eső is elállt, s az erdő nem nyög és nem sóhajtozik többé, frissebb a levegő, tisztább a lomb és zöldebb a fű. A föld puhább, és a virágok színesebbek. Késít a nap, és valahonnét a pillangók újra előkerülnek. Az ember eltemeti halottjait. Sírjuk fölé keresztet ácsol jelnek, hogy van valami, ami több, mint az élet. Aztán kijavítja házát, bekeríti kertjét, és az ekevasát belenyomja mélyen a fölpuhult földbe. Illatos a föld olyankor, s jó gabona terem. Vetéskor már búg a vadgalamb is, és aratásra kirepíti fiait. Isten áldja meg a magyart, tartson neve, míg a föld tart, paradicsom hazájában, éljen örök boldogságban, éljen örök boldogságban.
boldogságban. Töltse békével napjait, egyezve lássa fiait. Tatár, török, s más ellenség, minket meg ne rendítessék, minket meg ne rendítessék. Isten áldja meg a magyart, tartson neve, míg a fő tart. Isten áldjon meg bennünket, minden igaz magyar embert, minden igaz magyar embert.